Sziasztok, Dienes Maja vagyok, Access Consciousness facilitátor, és ez itt a 30 napos videó kihívásnak az első része. Ez egy elég nagy dolog, hogy így ebbe belevágok, és fogalmam sincs, hogy mi lesz belőle, mert egyrészt nem nagyon szeretek videókat készíteni, és másrészt pedig kíváncsi vagyok, hogy mi újat fog hozni ez a világomba, hogy belevágok. És az is lehet, hogy a felénél abba hagyom, bármi lehetséges, de most belekezdek, és az a tervem, hogy végigcsinálok. Minden egyes videóban szeretnék egy kis access eszközzel bejelentkezni, és megmutatni nektek, hogy milyen egyszerűen lehet ezeket az eszközöket használni a mindennapjaitokban. És az első eszköz, amit így megmutatnék, hogy az mi az, ami táplálja a testedet, mi az, amiért hálás lenne a tested, amit hogyha csinálnál. Most éppen itt vagyok egy gyönyörű helyem, be is mutatom, az ott a Gellért-hegy, mögöttem az egy park, és itt mögöttem pedig az a budai vár. Szóval éppen egy tai chi edzés után vagyok, és számomra a tai chi az egy olyan dolog, amit nagyon-nagyon szeret a testem. Tehát minden egyes alkalommal, amikor elmegyek tai chizni, utána mosolygok, jobban érzem magamat. Szóval mi az az egy apróság, ami a te testedet boldogabbá tenné? Úgyhogy nézd rá erre, és keresd meg, hogy mi az számodra. Lehet egy nagyon egyszerű dolog, lehet egy étel, lehet egy mozgásforma, bármi, pihenés, egy fürdőbe elmenni, akár egy jó zuhanyzás. Szóval mi az, ami a te testedet boldogabbá teszi, és mi kéne ahhoz, hogy ezt minél gyakrabban válasszad. Örülök, hogyha velem tartasz ezen a 30 napos kihíváson, és remélem találkozunk legközelebb is. Ciao.